Megújjön. Jaj. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen. Múlt héten, vagyis nem is olyan nagyon régen, egy szalonna sütésen, most viszont egy amolyan bogrács partira hivatalosak a mezőbeli szlovák nemzetiségűek, de én azt gondolom, hogy nem csak ők, hanem egyébként mindenki, aki erre nevez, a Városi Idősek Klubjának a tagjai is. Igen, hát a Városi Nyugdíjas Klubbal közösen próbáljuk megszervezni a programokat itt a Szlovák Közösségi Házban, ahogy elmondtam már, hogy szerintem most teljesen megfelelő helyszínt tudunk biztosítani, hogy újraindultunk és a közösségek újból együtt lehetnek, és nagyon-nagyon örülünk egymásnak, hogy most meg tudjuk szervezni ezeket a rendezvényeket. A séfek mivel készültek? Hát a séfek megszokott, nem is tudom megmondani már, hogy hány év óta tartjuk ezt a június második hetébe a bográcsos partit, amiben öreg tarhonya kolbásszal szerepel, és ezt főzzük már én szerintem évtizedek óta. És elég lesz, mert hogy elég sokan vannak. Igen, elég sok érdeklődő van, elég sokan jelentkeztek, én bízom benne, hogy elég lesz, és már akiket kérdeztem, akik már fogyasztják a vacsorát, mindenki azt mondta, hogy nagyon finom, úgyhogy én úgy gondolom, hogy jól dolgoztak ismételten a séfek. Én nem vagyok valami nagy megsatszolós, de itt 40-en lehetnek. Hát többen jelentkeztek, Szabolcs, nem 40-en, hanem olyan 75 fő jelentkezett, igaz, hogy ebből van, aki elviszi, meg lehet, hogy egy picit sajnos az idő közbeszólt, hisz délután leszakadt az ég, de készültünk, és úgy voltunk vele, hogy mindenképpen megtartjuk a rendezvényt. Igen, végülis mindegy, mert a sátor az jó az eső ellen, meg a napfény ellen is. Igen, meg hát bent a terem is be van rendezve, úgyhogy végül is, ha bármi elő jön még eső szempontjából, akkor meg fogjuk tudni oldani. És ugye említettem azt, hogy volt szalonnasütés, most itt van ez a bográcsparti, de hát most már vége az étkezéses rendezvényeknek, mert hogy a következő alkalom az már nem akármi lesz. Igen, a következő alkalom itt a Szlovák Közösségi Házban, ami egy nyitott rendezvény lesz, a Országos Tájházak Napjához kapcsolódtunk, hisz most már úgy gondolom, hogy teljesen bevetettük magunkat a tájház jellegű rendezvényekbe, hisz a Madarász utca 21 számú ház sikerült megvásárolni, amiből mi tájházat szeretnénk megvalósítani, a Szlovák Nemzetiségi Önkormányzat tulajdonába került ez az épület, és kapcsolódtunk a Tájház Szövetséghez, ami egy országos szövetség, be is fogadtak bennünket, és kapcsolódtunk most az ő országos rendezvényükhöz, a Tájház Napokhoz, amit mi itt Mezőberényben június 26-án itt a Szlovák Közösségi Ház udvarán fogunk tartani, és ennek a programja a szlovák páva, hisz a pandémia alatt nem tudtak jönni énekelni, gyakorolni, akkor jöjjenek, ők fogják megnyitni a rendezvényt. Begyújtjuk a kemencét most már a nagy közönség előtt, tehát kemencés lángost lehet a gasztronómiába megkóstolni. Kinyitjuk a múzeumunkat, a népi játékokat kirakjuk, tehát várjuk a fiatal családokat is, akik gyermekekkel tudnak jönni, és akkor lesz egy ilyen nyitott napunk 10 órától délután 2-ig, hisz esteli órákban pedig a múzeumok éjszakáján kell már részt venni nekünk is, és 2 rendezvény van azon a napon, úgyhogy mi a délelőttöt választottuk. Délelőtt 10 órától 2 óráig vagyunk itt. És oda, ha valaki jön, akkor kell védettségig az olvány? Most nem tudom. A jelenlegi jogszabály alapján, mivel kül területen, tehát udvaron lesz a rendezvény, így nem kell a védettségi igazolvány, hisz a védettségi igazolvány beltéri rendezvényeknél kötelező. Megmondom őszintén, hogy nem néztem, hogy most milyen enyhítések jelentek meg a tegnapi napon, de én úgy tudom, hogy most emelkedett már a külterületen a létszám is, hogy nem 500, hanem több ember lehet együtt, és nem kell védettség. Na, hát akkor június 26-án 2 rendezvény is várja a berényeket, jöjjön mindenki, lehet enni, inni, szórakozni, jól érezni magunkat. Nagyon szépen köszönöm, most hát jó étvágyat nektek. Igen, én is köszönöm a lehetőséget, és én nagyon hívok, várok mindenkit, jöjjenek erre a tájháznapokra, a megújult közösségi házat meg lehet tekinteni, és akkor még felhívom a figyelmet arra, hogy kinyitjuk a Madarász 21 szám alatti kaput is, meg lehet nézni az ingatlan, 10 órát
12 óráig, hogy mi az a védett épület, amit megvásárolt a Nemzetiségi Önkormányzat, és amiből 2023-ra egy szépen berendezett tájházat szeretnénk megvalósítani. Zajszlovák Uličkás házat. Nagyon szépen köszönöm. Én is köszönöm, igen, egy szlovák Uličkás házat. Thank you.